Hétvégén majd felmegyünk a hegyekbe, mert érzem mindenféle gond van most a fejembe. Akkor ejtőzünk a kertbe minden délelőtt, az a jó, ami jó, nem is kell már ennél több. A hegyekbe fönn, ha hétvége jön. A hegyekbe fönn. Kész, hát itt van az egész. Az iroda már tele van, a munka nincs kész. Hova tegyem magamat, hát eldobom az agyamat. Ahogy legyek, kis a főnököm nyaggat. Kiborul a bili, mert az agyamban a tili. Az infarktusom kezd kiújulni. A tudom én a megoldást. Kéne nekem egy kis kikapcsolódás. Egy-két napra elmennék és jó pár dolgot kipróbálnék. Minden gondom elhagynám, csak is ezzel foglalkoznék már. Összejönnék egy néhányan haverokkal és 5-6 lánnyal. Nem baj, elmegyek. Aki jön, aki nem, az elmehet. A hétvégén majd felmegyünk a hegyekbe, mert érzem mindenféle gond van most a fejembe. Akkor ejtőzünk a kertben minden délelőtt, az a jó, ami jó, nem is kell már ennél több. A hegyekbe fönn, ha hétvége jön. A hegyekbe fönn. Nem megyek haza! Gyerünk haza, ma vége a Biztos, hogy nem megyek haza! Gyerünk haza, ma már ott van anyád. Nem megyek haza! Nem etemi messzet, az iroda messzire elmehet. Ő itt jön a Dóra, a Dári Dóra. Neki mindegy, lehet egy pásztoróra. Mindenki itt van a kavalkádban, hisz buli van, gyerünk a fürdőkádban. Gyorsan elszáll mind a két nap, használjuk ki, nincs még holnap. Minden percet élvezzünk, tudom ezzel egyet értettünk. Holnap aztán indulnunk kell, hétfőn kelni kell már reggel. Nem baj, az 5 nap elmúlik, és ismét újra kezdődik. A hétvégén majd felmegyünk a hegyekbe, mert érzem mindenféle gond van most a fejembe. Akkor ejtőzünk a kertben minden délelőtt, az a jó, ami jó, nem is kell már ennél több. A hegyekbe fönn, ha hétvége jön. A hegyekbe fönn. A hétvégén majd felmegyünk a hegyekbe, mert érzem mindenféle gond van most a fejembe. Akkor ejtőzünk a kertben minden délelőtt, az a jó, ami jó, nem is kell már ennél több. A hegyekbe fönn, ha hétvége jön. A hegyekbe fönn. Kész, hát itt van az egész. Az iroda már tele van, a munka nincs kész. Hova tegyem magamat, hát eldobom az agyamat. Ahogy legyek, kis a főnököm nyaggat. Kiborul a bili, mert az agyamban a tili. Az infarktusom kezd kiújulni. A tudom én a megoldást. Kéne nekem egy kis kikapcsolódás. Egy-két napra elmennék és jó pár dolgot kipróbálnék. Minden gondom elhagynám, csak is ezzel foglalkoznék már. Összejönnék egy néhányan haverokkal és 5-6 lánnyal. Nem baj, elmegyek. Aki jön, aki nem, az elmehet. A hétvégén majd felmegyünk a hegyekbe, mert érzem mindenféle gond van most a fejembe. Akkor ejtőzünk a kertben minden délelőtt, az a jó, ami jó, nem is kell már